Rendben, akkor nézzük meg, mit jelent a sor elejének a not obetű, illetve a sor végén a H-betű. Jelentkezni, nagyobb betű az a? Mit jelent az a not obetű? Igen, anód. Mi történik az anódon? Mi történik az anódon? Milyen folyamat történik az anódon? Igen, oxidáció. Mit jelent ez a folyamat, hogy oxidáció? Mit jelent oxidáció? Igen? Nagyon jó elektronleadás, akkor a sor végén a K-betű van, erre mit jelöl? Ez a katód. Milyen folyamat történik a katódon? Tessék, hangsabban. Jó, tehát milyen folyamatnak nevezzük elektronfelvétel? Redukciónak. Jó. Akkor a következő, ugye múlt órán a galvánelemekkel foglalkoztatok. Milyen két, a több fő részből áll a galvánelem? Milyen fő rétegből áll a galvánelem? Igen? Nagyon jó. Akkor nézzük meg, mivel van összekapcsolva ez a két elektron, mondjuk a Daniel esetében a két elektron, mivel van összekapcsolva, milyen műszerrel, mit mérünk? Ez nagyon jó, feszültségmérő műszerrel van összekapcsolva. Hogy nevezzük azt a feszültséget, amit akkor mérünk a két elektród között, amikor nem folyik áram a cellán. Hogy nevezzük? Hogy nevezzük? Igen? Nem. Nem hallottátok? Elektromotoros erő? Nem hallottátok? Jó, akkor itt nem. De amikor elektromotoros erő, akkor a ezt is bele fogjuk venni. Jó, tehát akkor az a lényeg, hogy akkor a két elektród közötti feszültséget mérjük. Jó, akkor legyen is ez az első pont, így indikás képpen. Az óraszám után lehet írni. Tehát a címet fel is írhatod, amit látsz a kivetítőn, elektródpotenciál. Elektródpotenciál. Elektródpotenciál, azt írjuk fel. Az előbb mondtam, mert ugye a szó elszáll, az írás megmarad. Elektromotoros erő. Elektromotoros erő, kettős pont, az a feszültség, amelyet két elektród között mérünk, az a feszültség, amelyet két elektród között mérünk, amikor is, tehát amikor nem halad át áram a cellán. Amikor nem halad át áram a cellán. Jó, az elektromos erőnek van egy jele, NOD-E, és a jobb alsó sarokban egy ütegként NE. Mértékegysége pedig a volt. Mértékegysége a volt. Mai órán tovább folytatódik a
elektrokémia témaköre, azon belül is, amit ugye címnek felírtunk, az elektród potenciállal fogunk foglalkozni, mert azon belül is a Fender potenciállal. Ugye tudni lehet, hogy egyetlen elektródnak a potenciálját nem lehet meghatározni. Mit kell tennünk ezáltal? Mit kell létrehoznunk? Igen, tulajdonképpen, de mit kell még választanunk mellé? Hogy gondolok arra, hogy ez egy kicsit mondjuk nyelvtal lesz, ebből lehet, hogy jobban rájött, de valakire mondom, hogy te helyes vagy. Vagy azt a mondatot mondom, hogy te helyesebb vagy. Mi a kettő között a különbség? Melyiknél bizonyítunk, illetve melyik csak önmagában egy állítás? Na? Mi a két mondat között a különbség? Nagyon jó, tehát fokozva van, tehát melyiknél bizonyítjuk ezt a tulajdonságot egy másik emberhez? Amikor fokozva van, akkor egy bizonyítást létrehoztunk, de amikor csak egy sima állítást mondunk, akkor ezt önmagában nézzük. Mégis lehet mondani, hogy ugyanez a helyzet az elektródoknál is, és mivel mondtam, hogy egy elektród potenciáját nem lehet megmérni, tehát az elektród potenciál attól értékelni nem határozható meg, ezért hoztak létre egy viszonyítási rendszer. A viszonyítási alap pedig a standard hidrogén elektród. Jó, akkor az első fogalom, tehát az elektród potenciál. Elektród potenciál. Jó, ez lesz a kettes pontok, jó, mert az első oldal az elektromotoros erő. Kettes pont elektród potenciál. Ugye, tehát, mivel két elektród kell hozzá, az egyik maga a vizsgált elektród, a másik pedig az elektród, amiket viszonyítunk, ugye ez a standard elektród. Az elektropotenciál kettős pont, a vizsgált elektród, és standard hidrogén elektród. Vizsgált elektród és a standard hidrogén elektródból álló galván elemnek az elektromotoros ereje. Vizsgált elektród és standard hidrogén elektród. Következő, az elektród potenciál jele, hogy mondjuk ezt ki? Nem. Az az epsilon. Tehát le is jöttem a táblára, jele, epsilon. És van mértékegység, ezt pedig táblára oda is írvom, ez a volt. Következő, standard potenciál, ez lesz a 3-as pontunk. Standard potenciál. Ugye ez nagyon egyszerű megfogalmazni, mert ez ugye nem más, de az elektród potenciál standard állapotban. Állapotban. Elektród potenciál standard állapotban. Egy kis különbség van a két jel között, az elektród potenciál és a standard potenciál között. Mi a különbség? Hogy? Igen, ott a jobb felső sarkában van egy index, tehát epsilon 0. Tehát jele epsilon 0. Itt már nem nehéz, mert a mértékegységet pedig meg fog egyezni.
Jó, az előjele pedig, majd hamarosan meg fogjuk nézni a táblázatból, pozitív vagy negatív lehet. Ez előjele pozitív vagy negatív. Jó, előjele pozitív vagy negatív. Nektek nem kell demagógia minden szél, minden anyagnak a rendelpotenciáját, azért van a 4 jegyű függvénytáblázat, abból ki lehet olvasni, de abból majd meg is fogod tudni, hogy melyik pozitív, illetve melyik negatív. Jó. Most pedig nézzük meg az előbb emlegetett hidrogén elektródot, illetve annak a részei kép alapján. Ez lesz a következő 4-es vázlatpontunk. Hidrogén elektród részei. És egy kis ábraelemzés. Minden az ábrára van írva, vagy a képre. Tehát hidrogén elektród részei, hányas pont? 4-es, ugye? Hidrogén elektród részei, és egymás alá, hogy gondolatkereszttel írjuk. Tehát a táblára, melyik lesz a vezető? Na, melyik lesz a vezető? Mi a vezető? Melyik? Szerintem olyan sokból nem kell kiválasztani, mert sok szám is szerepel ott, meg nem sok másfajta jel, tehát nem sokról kell ezt kigondolni. Mi az a PT ott a tetején? Minek az részlete? Platina. Az a platina. Az vezet? Platina. Az lehet a vezető, jó? Tehát első gondolat kell, platina. Én csak végjellel írtam. Platina. Ugye meghatározunk zárójelbe, amit már elárultam, hogy ennek a szerepe, hogy vezeti az áramot. Platina vezeti az áramot. És még egy szerepe van, szerintetek mi épülhet be ebbe a platinába? Nézd a táblát. Nagyon jó, hidrogén, akkor még egy nyilat ide. Beépül a hidrogén a platina rácsába. Beépül a hidrogén a platina rácsába. Beépül a hidrogén a platina rácsába. Jó, eddig ebben meg vagyunk, hogy mondtuk, egyik része a platina, illetve annak mi a szerepe. Azt azért kell tudni, hogy a platina amúgy nem vesz részt az elektród reakcióban. Jó, következő, nézzük meg, mit tudok leolvasni a tábláról. Ugye a PT-t akkor most felejtsd el, mint a fűztó volna. Még mi van rajta? Milyen gáz van? Tetején kell nézni, az a hidrogén, tehát következő gondolat kell. Milyen nyomású ez a hidrogén, az is azaz 0,1 következő gondolat, 0,1 megapaszkál nyomású hidrogén gáz, ugye Center körülmények között hány Celsius? 25 Celsius, akkor ez nincs fel.